Karinti Frigyes, Mariska és Károly bácsi. Hat éves kislány volt Mariska akkor, és körbe-körbe járta egyre kérem. Ott járt, kint a bárány, bent a farkas, és búj, -búj zöldág a Revicki téren. És Mariskából angyal lett, mi egymás, így szólt a dal a bérka szárnyagangon, és a kislányok körbe-körbe tapsikálták, és énekeltek vékony cérna hangon tapsolva. Mariska ült egy kövön, egy kövön, egy kövön. Mariska ült egy kövön, egy kövön. A kövön ülni sem lehet örökké. Mariska felnőtt, és Mariska szép lett. Egy gazdag és idős úr megszerette, és feleségül vette, vette végleg. Mariska most nagy úrinő, Alappal az arcán púder, legalább tíz ér. Tizenkettőkor fekszik, délben ébred, a buduárba várja két frizér. És fésüli a szép haját, szép haját, szép haját, és fésüli a szép haját, szép haját. Egy házasság csupán egy férfit ismer. Ki vaj, mi gyakran útra kell, s utazgat. S némely dolgoknak meglepő hiányát egyként megérzi a szegény és a gazdag. Egy éjszakán, oly füllett és meleg lett a ház, melyben Mariska lakott, nem bírta el, hiába, és kitárta a téli keltre nyíró ablakot. És bejött hozzá Károly bácsi, Károly bácsi, Károly bácsi, és bejött hozzá Károly bácsi, Károly bácsi. Örökké nem tart semmi a világon a tudománynak így szól számos bölcse. Nem csak az alma s gesztenye virágnak, a szerelemnek is terem gyümölcse. Mariska egyre búsabb és zavartabb. Egészen furcsán érzi most magát, s véletlenül meglátogatja egy nap egy ismerős, idősebb hölgybarát. Mariska, miért sírsz te? Sírsz, te? sírsz te? Mariska, miért sírsz te? Sírsz te? Hogy is ne sírnék, sírja bús Mariska. Egy kis Mariska lesz majd nem sokára. Nem kérte senki, és nem várja senki, és nem hasonlít a szegény papára. A bölcs asszony rejtélyesen mosolygott, és a fülébe súgott szavakat, és a születendő kis Mariska dolgát elintézték néhány perc alatt. Mariskából angyal lett, angyal lett, angyal lett. Mariskából angyal lett. Angyal lett.